református istentisztelet, konyhakertek díjátadás, támogatás a KKV-k számára, Szélmalmi fogadóház felújítása. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. november 14-én 18 óra 5 perckor. Isten tiszteletre várták a híveket a református nagy templomban. Isten ugyanis, aki ezt mondta: sötétségből világosság ragyogjon fel. Ő gyújtott világosságot szívünkben, hogy felragyogjon előttünk Isten dicsőségének ismerete Krisztus arcán. Ez a kincsünk pedig cserépedényben van. A rád bízott drága kincset őrizd meg a bennünk lakozó Szentlélek által. Szeretett testvéreim, kedves gyülekezet! A felolvasott két igében benne van az egyháznak a kincse, benne van a reformációnak a lényege. Erről a kincsről így ír Pál apostol: az Isten, aki szólt, sötétségből világosság ragyogjon, ő gyújtott világosságot a mi szívünkben. A hitnek a világosságát a teremtéshez hasonlítja. Isten szólt, legyen világosság, és lett világosság. Ezt olvasjuk Mózes könyvében. Érdekes, hogy a modern fizika lassan utána vallog a Szentírás kijelentésének, és a mai csillagászok már arról írnak, hogy körülbelül ezelőtt, 6 milliárd évvel ezelőtt lett világosság. Lett világosság a világegyetemben, addig sötét volt, és körülbelül 6 milliárd éve óta terjed a fény a napon, a holdon, a csillagokon keresztül. Jön a sugárzás, az éltető napfény ide, a földre, hogy az élet kialakulhasson. Azt mondja Pál apostol, hogy ilyen volt az is, amikor ők megismerték a Krisztust. A világegyetem megvilágosodásához hasonló történt lelki síkon az első keresztények idejében, amikor a lelkek sötétségében egyszerre felragyogott Krisztus. Amikor felragyogott a hitnek a fénye az embereket körülvevő sötét világban, lelkileg sötét világban. Az igében az áll, hogy a szívekben támadt fény megvilágított egy arcot, a Krisztusnak az arcát. És ez az egyháznak a kincse, és ez a reformációnak a lényege. A fény a szívekben, amelyet Isten gyújt. Lehet kívül sötétség, ridegség, lehet kívül hitetlenség, gonoszság, gyűlölet, de a fényben, amelyet Isten a szívekben gyújt, feltündököl egy arc, felfénylik egy arc Krisztusnak az arca. A Zuglógerben tartották a legszebb konyhakertek Magyarország legszebb konyhakertjei magyar örökségdíjas
országos program karcagi eredményhirdető és terménybemutató ünnepségét. A rendezvény dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselő, korábbi földművelésügyi miniszter nyitotta meg, és köszöntötte a megjelent kerteseket. Örülök annak, hogy ilyen sokan nem hagyták abba a kertészkedést az idei nyár következtében, mert azt hiszem, én legalábbis, akinek már 3 éves koromban is volt kertje, nem túlzás, ha azt mondom, hogy ez a legnehezebb nyár volt a kertészkedés, de egyáltalán a növénytermesztés szempontjából. Hősies küzdelem volt megtartani a növényeket, és abból még, hogy termés is legyen, meg még szép termés is legyen, meg még a legszebb termés és legszebb konyhakert is legyen. Hát az bizony, azt hiszem, hogy mindenképpen elismerésre méltó, és mindenkinek a legjobb tudását igénybe vette. Hiszen 100 év óta nem volt ilyen szárazság Magyarországon, és az, hogy itt hónapokig nem esett eső, vagy alig esett eső, azokat a vízigényes kultúrákat, amikkel mi foglalkozunk, a kertészek általában ilyenekkel foglalkoznak, hát nagyon próbára tette, sőt, van, amit gyakorlatilag nem is termett az idén, meg is semmisült. Tehát a szántóföldön se volt könnyű, a szántóföldi növénytermesztésben, de a kertekben, a konyhakertekben pedig igazán nehéz volt. Tehát szívvel, lélekkel és igazi elkötelezettséggel, meg sok-sok munkával lehetett valamit elérni. Én csak így zárójelben mondom, mint akinek egészen kis kertje van, bár az időkeretem is egészen kicsi, amit arra rá tudok fordítani, hogy a hónapos setket nem lehetett megismerni, a paprika az nem nőtt meg, és a paradicsom, ami teremhetett volna, az pedig a seregély megette zölden. Akkor a gyümölcsökről még nem is mesélek, mert látszott az, hogy a szilvát a kökényből nem esítették, mert akkor áttermett az idén körülbelül. A megynek pedig csak a magja pirosodott meg, de hát ilyen már volt máskor is. De az, hogy életerős nagyfák száradjanak ki, nem egy konyhakerti, zártkerti környezetben, amik eddig 30-40 éven keresztül bírták az időjárást, az azért tényleg elgondolkoztató. Igaz, voltak nagyobb aszályok is, 1863-ban egy évig nem esett eső, és a berettyó például kiszáradt, meg a sárét, mocsár világa se volt akkor, egyáltalán nem létezett, de rajtunk nem segít az, hogy régen voltak komolyabb természeti csapások, mint most, éppen elég volt ez nekünk is. Tehát ilyen körülmények között, ilyen szép dolgokat termelni szerintem minden elismerést megérdemel, és szívből gratulálok hozzá, és érdeklődéssel várom én is a díjazás, érdeklődéssel várom, hogy hogy lehetett ebben a nehéz időben is helytállni és sikeresen termelni. Ezután Sári Kovács Szilvia alpolgármester programigazgató értékelte a legszebb konyhakertek, Magyarország legszebb konyhakertjei országos program idei, illetve karcagi tapasztalatait, észrevételeit. Az a 2022-es év soha nem látott aszályt hozott számunkra. Régebbi emberek emlékeznek, hogy 1963-ban volt hasonló szárazság, de talán ez még azt is felülmúlta. Új kihívások és új megoldások kellenek, ezt mindenki látja a kertművelésében. Hektikus volt az év, hiszen a visszaérkező adatokból néha azt látjuk, hogy a paradicsom volt a legjobb termés, néha pedig azt látjuk, hogy a paradicsomból nem lett semmi. Ez tulajdonképpen mindenre elmondható. Egyedül szegény petrezselyem volt az, a zöldség, amelyik mindig leszerepelt mindenhol. Úgy gondolom, hogy ennek a megtermelése továbbra is nagy nehézséget jelent. Igen, a gyümölcsök viselték meg legjobban az aszályt, hiszen a szilva tényleg picikévé aszalódott össze, aztán a szilvafa úgy gondolt, hogy neki a levél sem kell, azt is eldobálta, csak hogy életben maradjon. A természet fantasztikus dolgokra képes. Fantasztikus dolgokra képes, mert nem tudom, hogy a körtefa hogyan csinálta, de a körtetermés mindenhol a lehető legjobb volt. Első évben körtepálinkát fogunk főzni, jelentem, mert annyi körte volt, hogy képtelenség volt megenni, eltenni és hasznosítani, úgyhogy kipróbáljuk, hogy milyen a körtepálinka az átkerti kertünkből. A zöld paprika nagyon sok helyen egy helyben állt, nőtt 2 hónapig, vagy csak állt, és nem kötött, ha a virág meg is jelent, a termés csak sokkal-sokkal később jelent meg rajta. Úgy gondolom, hogy mindenki szembesülhetett most ebben az évben azzal, hogy hiába öntözzük a kertet, az öntözés, a locsolás csak arra jó, hogy a növények ne száradjanak ki, de termést nem, vagy alig tudnak hozni. Minden csak az eső megjövetele után indult el.
És érdekes azt is megfigyelni, érdekes volt megfigyelni, hogy a fák mennyire rosszul viselik a szárazságot. Elsős körben a nyírfák pusztultak ki, és ezt követték a hársfák, amire nem is gondoltunk volna. És hogy miniszter úr nagyon helyesen mondta, 40 éves cseresznyefák száradtak ki a zárt kertekben, tehát a cseresznyefa sem bírja a szárazságot úgy, ahogyan azt talán elképzeltük volna róla. De ennek ellenére miniszter úr megkérdezi, hogy hogyan lehetséges, hogy ilyen szép termények vannak itt felsorakoztatva. Hát úgy, hogy az én drága kerteseim tényleg varázslóak. Nem tudom, mit csináltak, de tényleg gyönyörű kerteket műveltek és gondoztak, és gyönyörű terméseket produkáltak, amit most itt meg is tudtunk tekinteni. És nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy ilyen gazdag kosarakkal, ládákkal érkezett a bemutatóra. A legszebb konyhakertek 2022. évi karcagi 36 indulónak a díjakat dr. Fazekas Sándor, Szepesi Tibor polgármester és Sári Kovács Szilvia adta át, és bejelentette, hogy 2022-ben Magyarország legszebb konyhakertje országos díjra jelölt karcagi kertek művelőit is, akik előreláthatóan 2002. november végén Gödöllőn megrendezendő ünnepségen vehetik át az elismeréseket és az ajándékot. A zsűri elnöke Lingné Oroszhajnalka volt, tagjai Fazekas Lajosné, Ferenciné Székely Erika, Sípos Gábor, Sári Kovács Szilvia és Szokai Szilvia voltak. A jelenlegi gazdasági helyzetben a vállalkozások is egyre nehezebben boldogulnak, ezért a kormány kifejezetten a cégek támogatása érdekében kiterjeszti a kamatstopp intézkedést a vállalkozói hitelekre is. A kamatstopp a gyakran változó kamatozású kölcsönöket védi meg a kamatemelkedéstől. A jelenlegi piaci környezetben ugyanis ezen hitelek ára jelentősen megemelkedne. Kezdetben kizárólag a referencia kamatlábhoz kötött kamatozású lakáshitelekre volt érvényes a rendelkezés, azonban jelenleg már az intézkedés a lakás célú leasing szerződésekre, a legfeljebb 5 éves kamatperiódusú piaci kamatozású jelzálog hitelekre, valamint a vállalkozói hitelekre is kiterjed. Egészen pontosan a 3, 4 és 5 éves kamatperiódusú lakossági jelzálog hitelekre november 1-től, a vállalkozói hitelekre pedig november 15-től érvényes a kamatstopp. A változó kamatozású piaci feltételekkel nyújtott vállalkozói hitelekre, leasing szerződésekre lesz érvényes a kamatstopp. Fontos kitétel, hogy kizárólag a forint hitelekre terjed ki a védelem. A változó kamatozású vállalkozói kölcsönök kamata egy referencia kamatlábhoz van kötve, mely jellemzően a bubor mutató szokott lenni. Az intézkedés kiterje továbbá a feltételeknek megfelelő refinanszírozási kölcsönökre is. Fontos kihangsúlyozni, hogy a támogatott vállalkozói kölcsönök között is találni olyat, melynek kamata a bubor értékének alakulásától függ, ezen hitelekre a kamatstopp nem érvényes, illetve a fizetésszámlához kapcsolódó hitelekre sem lesz érvényes a kamatplafon. Ez utóbbiak közé tartoznak jellemzően a folyószámla hitelek. Az érintett hitelek kamata két részből, a referencia kamatláb értékéből és egy kamatfelárból áll össze. Jelen intézkedés a referencia kamatláb értékét, ez lenne a bubor mutató maximalizálja. Gyakorlatilag november 15-től a kamatot úgy kell meghatározni, hogy a bubor 2022. június 28-ai értékét kell alapul venni. Pályázati forrásból megkezdődött a Szélmalmi Fogadóház felújítása. Az önkormányzat tulajdonát képező úgynevezett Szélmalmi Fogadóház felújítása megkezdődött. Jelenleg az épület lelakott állapotban van, külső-belső felújításra szorul. A felújítás érinti az épület külső és belső közművezetékeinek teljes cseréjét, fejlesztését. Ez a közműfejlesztés érinti a villamosenergia, a gáz és a víz-szennyvízvezeték hálózatot is. A kornak megfelelően a fenntartási költségek visszaszorítására megújuló energiarendszer kerül kiépítésre. Az energetikai szempontokat figyelembe véve az épület teljes körű nyilászáró felújítása is szükséges. Továbbá az épület falazatának vízszigetelése is szükséges a magas talajvízszint miatt. Az épület belső ajzata is burkolásra kerülnek. Kiépítésre kerül a kornak megfelelő fürdőszoba. A tető szintén felújításra kerül. Az épület felújításán túl a fejlesztés tartalmazza az épület bútorzattal való berendezését.
az épület korszerűsítése érdekében az udvarrész is átalakításra, felújításra kerül. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcaktv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!